Szeretettel köszöntöm a 4. Városi Versmustra résztvevőit, vendégeinket, minden nézőnket. Több mint 60 éve, 1964 óta ünnepeljük április 11-én, József Attila születésnapján, a Magyar Költészet Napját. 2022-ben a világjárvány nehézségei hívták életre rendezvényünket, amely egy zártkörű tévéfelvétellel indult, majd a korlátozások megszűnésével nyilvánossá vált, azóta pedig oly mértékben kibővült, hogy tavaly versek ihlette festménykiállítást is fűztünk az alkalomhoz. Évről évre mindazok, akiket vers ajánlásra és vers szavalásra kérünk fel, lelkesen, örömmel és elkötelezetten csatlakoznak a programhoz. Idei irodalmi alkalmunk is sajátos, hiszen kiinduló pontja egy kulturális online magazin megszületésének is. Gál Sándor kezdeményezéseként április 11-én a Magyar Költészet Napján nyílik meg a Szakrakult honlapunk, amely fókuszában az egyházi kultúra és a térség kulturális eseményei állnak. Szeretettel ajánlom mindenki figyelmébe, ahogyan tervezett programjainkat is, hiszen időről időre jelentkezünk majd kulturális rendezvényekkel, könyvbemutatókkal, irodalmi estekkel és zenei előadásokkal. Szakrakult, a mi értelmezésünk szerint a szent kultúra egy ilyen rövidített szóösszetétele, ami utal egyrészt arra, hogy mi a keresztény kultúrát hangsúlyosan kívánjuk képviselni ezen a online folyóiratban vagy magazinban, ami azt jelenti, hogy a keresztény egyházakban, a keresztény gyülekezetekben, felekezetekben az ott megjelenő olyan kulturális eseményekről kívánunk hírt adni, ahova más is esetleg betévedhet, más is kedvet kaphat, és egyrészt a világi emberek is értesüljenek arról, hogy az egyházakban milyen nagyon magas szintű kultúra művelése folyik. Másrészt utal a kultúra szentségére is, mert nekünk itt a hivatásunkból adódóan is egy kicsit szent a kultúra. Tehát ezért választottuk ezt az újságot, ami igazából azért tudott létrejönni, mert hát kicsit stílusosan talán én idén május 1-ével a munka ünnepén leteszem a lantot, és másnaptól kezdve a nyugdíjas életemet fogom elkezdeni élni, és úgy döntöttem, vagy úgy képzeltem, hogy azért valamilyen szinten aktív maradok, és valamivel folytatni kell. Hogy miről fog szólni az újság, egyenlőre 4 rovata van. Az egyik az ökumenikus keresztény kulturális események és hírek. Kitti a közművelődés híreit fogja egybegyűjteni. Lesz egy regionális, kicsit haraszti falain túltekintve lévő helytörténet, ismerjük meg a környező települések, a környező térség helytörténetét, és lesz egy magazin, amely egy kicsit kitekintés a kulturális világra, és a mi arszpoétikánknak megfelelő híreket és eseményeket tudunk bevonni. 3 fős szerkesztőségből állunk, Katavics Kitti, Kocka Angéla és én magam, Angéla is egy több évtizedes barátság fűz össze vele, és a Krisztus fényében már nagyon-nagyon régóta dolgoztunk. Ez véletlenül alakult így, hogy így jelenjünk meg Költészet Napjára, és összejön a Versmustrával, de szerintem a gondviselő nem is tervezhette volna jobban, hogy ez összeérjen, mert ez sokat mond, és sokat is jelent nekünk. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm még egyszer az önök jelenlétét. A rakodópart alsó körén ültem. Néztem, hogy úszik el a dinnyehé. Alig hallottam, sorsomba merültem, hogy fecseg a felszín. Hallgat a mély, mintha szívemből folyt volna tovább. Zavaros, bölcs és nagy volt a Duna. 4. Versmustra műsorát 2 szerteágazó tehetséggel bíró fiatal indította el. Herceg Tamás és Szabó Boldizsár gitárzenével kísért versekkel készültek irodalmi ünnepünkre. Többek között Radnóti, Pilinszky és Kosztolányi verseket hallhattunk tőlük. S mint édesanyám ringatott, mesélt, s mosta a város minden szennyesét. S elkezdett az eső cseperészni, de mintha mindegy volna, el is állt. És mégis, mint
ki barlangból nézi a hosszú esőt, néztem a határt. Egykedvű, örök esőmódra hult, szüntelen, mi tarka volt a múlt. Számomra a rendezvény szervezésének legizgalmasabb része, amikor a választott versek önmaguktól rendeződnek egy folyamba, egymásra reagálva, ahogy az egymástól függetlenül, kapcsolódás és iránymutatás nélkül ajánlott versek végül egy sajátos történetté alakulnak. Közben bejárhatunk történelmi helyszíneket, bepillanthatunk az emberi léttel járó érzelmi világokba, figyelmünket mindannyiunkat érintő társadalmi tendenciák felé fordulhatunk. Kezdjük meg idei utazásunkat, ismerjük meg a Versmustra 2025-ös történetét. Az idei alkalmat visszatérő szavalónk Fodor Árpádné nyitja meg, aki városunk nyugalmazott óvodapedagógusa, óvodavezetője. Hivatásához méltón a gyermeki világba repít minket, hiszen Petőfi Sándor Arany Lacinak című versét választotta. Petőfi Sándor Arany Lacinak. Laci, te, hallod-e? Jer ide? Jer, ha mondom, rontom-bontom, ülj meg itten az ölemben. De nem otszany, különben megtalállak csípni. Így, ugye fáj? Hát ne kiabálj, szájadat betedd, nyisd ki a füledet. Nyisd ki azt a kis kaput, majd meglátod, mi fut át rajta a fejedbe. Egy kis tarkalepke, kismese, szállj be Laci fejébe. Volt egy ember, nagy bajuszos. Azt mit csinált? Elment a kúthoz. De nem volt víz a vederbe. Kapta magát, telemerte. S vajon minek merítette meg azt a vedret? Tán a kertet kéne meglocsolnia, vagy ihatnék? Nem bíza. Telt vederrel kezében, a mezőre ballag szépen, ott megállt, és körülnézett. Ejnye, vajon mit szemlélhet? Tán a fényes déli bábot, hisz olyat már sokat látott. Vagy a szomszéd falu tornyát, hisz azon meg nem sokat lát. Vagy tán azt az embert, ki amott a kendert áztatóba hordja. Arra sincsen gondja. Mire van hát? Bugattát már csak megmondom, mi véget nézi át a mezőséget, s a vizet miért hozta ki? Ürgét akar önteni. Ni, ott az ürge, hű, mi fürge, mind szaladt pillanat, oda bent a lyukban. A mi emberünk serest, oda nyargal egyenest a lyuk mellé, s beleönti a vedervizet. Torkig tele lett. Szegény kis ürge egy darabig tűrte, hanem aztán csak kimászott, még az inge is átázott. A lyuk száján nyakon csípték, hazavitték, s mostan itt van a karjaimban, mert te fürge, pajkos ürge, te vagy, Laci, te bizony. Kocka Tamásné Nagy Angéla Puszta Sándortól hozott verset. A József Attila idézése című vers a költőtársakhoz írt versciklusból való. A költő Puszta Sándor gondolatait, emlékezéseit, fájdalmait idézi ez a vers irodalmunk költő óriásáról, akinek a születésnapjához kötjük ezt az ünnepet. Hájogos őszi szem a nap, beszélgessünk a kerekek alatt, rajtam még nem, rajtad már átment, azért mondasz mindenre ámment. Én még tiltakozom, én még tagadok, rettentőn világít csigaja sorod, Európa golyvás nyakán gyöngyfűzér. Lássuk, mennyit ér a kidöntött vér. Elbántak veled, kerékbe tört korod, futkoshatnak már érted az angyalok, két háború közt élő tiltakozás, te rettentő kimondó. Szárnyadból egy tollat, biztos, írjuk tovább. Véredre mutatva én még föllebbezek, hogy felnőttebbek legyünk, s fehér emberek. A Duna zavaros, szalad a locska hab, próbállak összerakni, szétrágnak a szavak. Túlpartról köt terped, svábdombok felül éj.
nem bírok veled. Fecseg a felszín, hallgat a mély. A következő egy hétben figyelemmel kísérhetik az idei versmustrán elhangzott költemények sorát. Napról napra felfedjük szavalóink kilétét és az általuk választott verseket. Tartsanak velünk ezen az irodalmi utazáson!